Aki még nem látta az új Doctor Strange filmet, az még ne nézze meg ezt a videót, mert ebben egy csomó spoiler lesz, és hát... Azt nem akarjátok tudni. Igen. Egyelőre. De amikor megnéztétek a filmet, utána gyorsan, addig be lehet tenni ezt a videót a könyvjelzők közé, és aztán pedig megnézhetitek. Mindenki Most másnak jön tartsatok velünk. a spoileres kritika. Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornán, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két generáció szemszögéből. Doctor Strange az őrület multiverzumában. Ez egy olyan új Marvel film, amit már nagyon sokan nagyon régóta várnak. Viszont már az elkészítésének az kezdő stádiumában is elég sok problémába ütköztek. Az első az volt ugye, hogy Scott Derrickson rendező otthagyta a forgatást, mert nem tudott megegyezni a Marvellel, ugyanis ő egy gótikus horrorfilmet szeretett volna összehozni, és hát erre Sam Raimi-t választották ki, aki hát legismertebb a Gonosz halott franchise-ról, ami ugyancsak nem egy esti mese gyerekeknek, hanem a 80-as évek egyik legelismertebb és legvéresebb horrorfilmjeinek a kategóriájába tartozik. Kezdjük az elején. Ugye nem volt bevezetője a filmnek. Igen, tehát bementünk a moziba, leültünk, és elkezdődött a film, és verekedni kezdtek, egyből szörnyek jöttek, tehát semmi bevezető nem volt, semmi olyan szintű bevezető, hogy most akkor megtudjuk, hogy oké, pontosan hol vagyunk, mikor vagyunk, pontosan mi történik, hova kapcsolódunk. Olyan volt, mint mikor átkapcsolsz a csatornát váltasz, és pont már megy egy film a másik csatornán. Ami nem volt feltétlenül rossz, viszont olyan embereknek, akik mondjuk nem látták se a WandaVision, se az előző filmeket, azoknak kicsit fura lehetett. Igen, ezzel kapcsolatban pont megjegyeztük, hogy a Disney elég pofátlanul azt állította még régen, hogy nem lesz szükséges a Disney Channel előfizetés ahhoz, hogy az MCU-t megértse az ember. Ehhez képest itt a Doctor Strange-ben kőkemény utalások voltak a WandaVision-re, meg a What If-re. Ami két Disney Plus-os sorozat. Érdekességek. Sam Raimi leghíresebb rendezései között ott van a Spider-Man trilógia is például, amelyeknél Tobey Maguire játszotta a Spider-Man-t, meg az Evil Dead is. Igen. Az Evil Dead-et ti nem láttátok még, egyelőre nem is ajánlom, hogy megnézzétek. Az arról volt híres, hogy nagyon sok vér, meg különböző belső szervek voltak benne, és mindezt a lehető legtöbb, hát akkoriban még a 80-as években szinte 100%-ig praktikai effektekkel oldották meg. A rendező arról is még nagyon híres, hogy neki mindig konkrét elképzelései vannak bizonyos jelenetekről, tehát a Marvel nem igazán irányíthatta valószínűleg. Lehet, hogy ezért is volt az, hogy még a forgatások után rengeteg utóforgatás volt. 3 hónapig azt hiszem csináltak még utóforgatásokat. Igen. Miután bemutatták a filmet egy előközönségnek. Úgyhogy sok olyan rész volt, ami végül vagy kivágták, vagy teljesen újraírták. Ez érződik is a filmen, tehát van egy picit olyan érzés az embernek, mint a két különböző film lenne, és az egyik valószínűleg az, amit Raimi elképzelt, ami inkább több horror elemet tartalmazott volna, tehát ilyen horror komédia lett volna valószínűleg. A másik pedig az, aminek hű kell lenni az MCU-hoz, és meg kell nyitni a kaput újabb karaktereknek a sorozatáihoz, vagy esetleg filmjeihez. Azért szögezzük le, hogy ez a film valószínűleg a legvéresebb Marvel film, ami valaha létezett. Egy kicsit bedúlvoltak benne, igen. Az alaptörténet, az a kiindulási pont, az ugye Wanda. Igen, tehát aki a WandaVision nem látta, az már itt elveszti a fonalat. Azzal kezdődik a történet, hogy ugye Wanda a WandaVision végén elveszt mindent, a gyerekeit, azt a világot, amit ott teremtett magának, és azzal a könyvvel, amit Agathától szerzett meg, azzal megtudja, hogy van a multiverzum, és felfedezi, hogy van egy lány, aki tud ezen a multiverzumon keresztül teleportálni. Tehát tud... America Chavez, úgy hívják a csajt a filmben. Szóval az van, hogy ugye Wanda megtalálja, tudomást szerez erről a lányról, és tudomást szerez arról is, hogy minden másik valóságban neki a gyerekei még élnek, és ott vannak vele. Igen, az, amik ebben a valóságban azok a gyerekek nem is éltek egyáltalán, csak ő a varázslatával teremtette meg őket. Igen, ez csak illúzió volt. És ezért ő elhatározza, hogy vissza akarja kapni a gyerekeit, és be akar hatolni egy ilyen másik világba, hogy ottan tudjon velük élni, és az egész sztori végül is, hogy ő... Tehát az ottani ényét valószínűleg megölni, és átvenni a helyét, ez lenne a terve. Igen. Na most Doctor Strange megpróbál megszerezni egy másik könyvet, ami legalább olyan nagyhatalmú,
és megadja a varázslóknak állítólag azt a mágiát, azt az erőt, ami szükséges ahhoz, hogy legyőzzék az ellenségeiket. Csak hogy ezt nem olyan könnyű megszerezni. Az egyik Doctor Strange bele is hal. A multiverzumban. A multiverzumban. A hullája átkerül a mi világunkba, az America Chavezzel együtt, és itt kezdődik a történet. Itt kezdődik a történet, itt kerül bele a mi Doctor Strange-ünk. Van egy snit, amikor látunk több világot, de az csak néhány másodpercig tart, és igazából az egész multiverzumos dolog csak 2 világban játszódik. Tehát itt például belefért volna több is. Hát... Mert voltak ott nagyon érdekesen kinéző világok, ahogy így keresztül mentek. Az egyik ilyen világban látjuk Bruce Campbellt, mint hoddogárust, aki aztán szarrá veri a saját képét Doctor Strange varázslata folytán, és egy nagyon jó pofa jelenetet hoz, valamint az utolsó utáni post-credit színben is megjelenik. Igen, ez megint arra utal, hogy akár viszont láthatjuk a következő Doctor Strange filmben, mert lehet, hogy van valami köze majd a következő történethez. Vagy akár az is elképzelhető, hogy saját filmet kap. Véleményünk. Mi volt a kedvenc részletek, Szívi? Hát nekem az volt a kedvenc részem, amikor Wanda bemegy abba a nagy, hát mi volt az, labor, azt hiszem, amelyekben ott tartották Amerikát. És Doctor Strange-t. Igen. Doctor Strange ugye nem volt ott, ezért úgy könnyebb volt Wandának, hogy megszerezze, de aztán nekem az tetszett a legjobban, ahogy bement. Teljesen összevérezve minden. Igen. Mint egy női Terminátor. Körülbelül. Neked, apa? Szerintem, amikor feltámasztotta a másik univerzumbéli saját magát, is belebújt. Doctor Strange. És akkor ott azokat a szellemeket, akik ott körülötte köröztek, azokat munkára fogta. Tehát az nagyon magányon meg volt csinálva. És volt egy nagyon nem kedvenc jelenetem, az a hangjegyes rész, amikor hangjegyekkel dobálóznak. Hát az borzasztó gagyi. Nekem az volt a kedvenc részem, amikor relatív a végén volt, mikor Amerikát küldte Wandát abba az univerzumba, ahol ott vannak a gyerekei is, meg a másik énje, és mikor ott megjelent, és próbálta volna abban az univerzumban az ényét valahogy, nem tudom, megölni, vagy valahogy eltávolítani, és a gyerekeihez akart menni, és akkor a gyerekei elkezdtek tőle félni, és mondták, hogy hagyjon békén, meg hogy menjen el. És akkor, nem fogadták el. És akkor, amikor leesett neki, hogy hoppá, ez rossz ötlet volt, és ez nem helyes így. És ez nagyon tetszett, ahogy ezt Elizabeth Olsen is eljátszottam, meg az egész nagyon szívfeszóló volt. Én annyira nem voltam tőle elragadtatva Elizabeth Olsennak a játékától, a színészi játékától, nekem nem igazán tetszett. Engem ez az Amerika a színésznő azokon. Ő kimondottan gyenge volt. Tehát ő kezdőszínész is. Ő konkrétan gyenge volt. És szerintem, nem tudom, én más valakit választottam volna a szerepre, aki kicsit jobban tehát ő játszhatott volna mondjuk egy ilyen mellékszereplőt. Hoddogárust. Vagy egy ilyen újságkihordó lányt. Igen. Akit mondjuk egy ilyen véletlenül sugár eltalál és meghal. Nekem már egyben nem tetszett a karaktere már Amerikának. Na mindegy, a lényeg, hogy Doctor Strange össze-vissza utazik a multiverzumban, találkozik más Doctor Strange-ekkel. A végén ugye megállítja Wandát. A végén Wanda rájön, hogy amit csinált, az nem jó, és az egész, és hogy ez a könyv ez túl hatalmas, és a multiverzumhoz nem szabad hozzájusson senki, a multiverzumban való átjáráshoz, és ezért megsemmisíti a könyvet is, de úgy, hogy igazából a könyv már a végére ugye nem is létezik, hanem a könyvnek az írás jelei egy hegynek a belsejébe vannak felvésve, mert a könyv kiderül, hogy csak egy másolata ezeknek az írásjeleknek, és abban a hegyben folyik az utolsó nagy küzdelem. Ahol ott van egy óriás nagy ilyen fali kép, ami ott van Wanda belevésve. Na most ezen konkrétan látszik hogy ezt a Sam Raimi csinálta. Tehát ez abszolút nem Marvel-es. Ebbe egy szemernyi Marvel nincs, ez 100%-ig Sam Raimi szerintem az egész, és jó értelemben véve. Tehát a finálé az tényleg nagyot durran, a szó legszorosabb értelmében, mivel Wanda magára robbantja a hegyet. Igen. Ő megsemmisíti magát a hegyet is, meg az egész azt a mágiát, ami a hegyen igen, ezért vigyelget Szilvi amúgy a shortban, amit még akkor nem mondtunk el, mert nem akartunk spoilerezni, hogy Wanda meghal a végén. De aztán mégsem hal meg. Kiderül, hogy nem biztos. Kiderül, hogy nem biztos. De mondjuk szerintem
mikor kijöttünk a moziból, én akkor is azzal voltam, hogy biztos, hogy nem halt meg, mivel mikor rengetegszer mondták, hogy Wanda az egyik legerősebb lény az egész univerzumban, tehát egy távomlóhegy nem biztos, hogy megöli. Igen, és pont ezért néztem meg, és nem is halt meg, hanem Hawkeye majd meg fogja keresni, és akkor ott annál a hegynél megtalálja, csak az egy szerencsétlen parasztképű nyilas? Igen. Istenem, az a legszerencsétlenebb az összes közül, nem tudom, hogy vaj. Hát nem tehetek róla, nem az én ötletem volt. Tehát az minden, csak nem szuperhős, nem tudom, az mitől szuperhős pontosan? Annyira nem vagyok tisztában vele. Clint végül is csak azért van ottan, mert ő S.H.I.E.L.D. ügynök volt. Azt hittem, hogy csak véletlenül ott volt a Shepard a folyosót, amikor pont az Avengers-t válogatták. Nem, S.H.I.E.L.D. Hiányzik még egy valaki? Te, takarítófiú, gyere csak, tedd le ezt a felmosó rongyot. S.H.I.E.L.D. ügynök volt, és aztán végül átlát a bosszúállót. Tessék egy így nyíl, meg így. Szerintem eleget fikáztuk Hawkeye-t. Akkor... Ő is azért okés. Persze. Tehát nagyon jól tudna például szántóvető fiút játszani egy ilyen... A barátnőmnek ő a kedvenc karaktere. Egy ilyen, mondjuk egy viking filmben nagyon jól tudna szántóvetőt fiút játszani, aki hajtja az ökröket, és jönnek a vikingek és lenyilazzák. A zenéjét ugye Danny Elfman szerezte, néhány résznél, főleg annál a résznél, amikor ebbe a templomban, nem tudom már, hogy hívták, ebbe a templomban, ahol ott vannak ezek a mágusok, mikor Wanda oda betört, akkor volt egy ilyen dinamikus zene, ilyen mélyekkel, meg fúvósokkal. Az nagyon-nagyon tetszett, Végig nagyon ott volt. Nagyon ott volt, igen. Végig nagyon ott volt. Szerintem, tehát Danny Elfman ugye már olyan zenéket szerzett, mint például az Alice Csodaországban. Ő Tim Burtonnek is a kedvenc zeneszerzője. Úgyhogy ilyet hozzá. Én beszéltünk róla, amikor kijöttünk a moziból, hogy neked John Williams a kedvenc zeneszerződ ilyen filmekben, és észrevettem, hogy például John Williamsnek a zenéi, mikor ő szerzi zenét egy filmhez, ő sokkal inkább klasszikus zenét csinál, sokkal inkább ilyen művészi zenét csinál, az ilyen tipikus régi zenét, és Danny Elfman pedig inkább ezeket a modern, mágikusabb, kicsit ilyen varázslatos zenéket csinál, mint ugye az Alice Csodaországban például, és ő nem megy arra, hogy most meglegyen egy ilyen fütyülhető dallam, mint ami John Williamson szokott mindig lenni, egy picike kis rész, hanem ő... Másként közelíti meg egyszerűen. Igen. Teljesen más szemszögből is. Szerintem ehhez a filmhez pont ez passzolt. Igen. Értékelésünk. Akkor értékeljünk. Szívi? 10-es. Én 9-est adok rá, de csak azért, mert egyrészt a sztori nem volt annyira konzisztens, a másik pedig az, hogy ez a dobálós jelenet, az nálam kivert egy picit a biztosítékot, de majdnem 10-es. Tehát 9, de 9,9. ha lehetne -10-est adni, akkor -10-est adnék. Okay. Most kötekedős hangulatban vagyok, és nem vagyok Marvel fan. Okay. Én is 9-est adok, mert én a Marvel filmeket mindig a polgárháborúhoz hasonlítom, mert az a kedvenc filmem, és a Marvel univerzumban, és ez nem ért vele annyira fel, mivel itt is a sztori miatt kicsit zavart volt, nem tudtam teljesen követni, ezért csak 9-es. Tehát én még 100-ast is adnék, hogyha lehetne. Szóval nem unatkoztunk rajta egy percig sem, az tény. Igen. A speciális effektek fantasztikusan jól néztek ki, igen. Tehát tényleg nagyon jól néztek ki. A zene az nagyon jó volt, és végül is a színészi játékok is 90%-ban nagyon jók voltak. Benedict Cumberbatch nagyon jó volt. Hát mindig. Igen. Ugye a közepetáján én ránéztem a telefonomra, és már egy óra eltelt a filmből, és én még azt hittem, hogy csak 20 perc telt el, mert úgy egyáltalán nem unatkoztunk, és egyáltalán nem volt az az érzés, hogy hosszabbra húzták. Nagyon pörgős volt. Igen, de szerintem a kamervezetés is sokat tett hozzá. Igen. Nagyon dinamikusak voltak a vágások is. Igen, az egész film nagyon pörgős volt minden tekintetben. Velünk pedig találkozhatok legközelebb itt a Two Generations csatornáján a következő videónkban. Addig is ne felejtsetek el lájkolni, kommentelni és feliratkozni, és megnyomni a csengőt, hogy kapjatok értesítéseket. Ezen kívül lehet minket követni Instagramon, Twitteren, Buy Me a Cafén, TikTokon, van egy podcastunk, azt is meg lehet hallgatni. Minden második héten jön fel új videó, illetve új podcast adás. Igen, váltakozva egyik héten videó, másik héten podcast. Igen. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!